filled with impact. Hello, én Bálint vagyok, és most rajzoljunk egy Velociraptort. Ehhez viszont kell egy pontos referencia. Na jó, ezek még véletlenül se számítanak annak. Hát igen, azért csak örülök, hogy ezeket a 90-es évek szökevényeket már jócskán meghaladta a paleontológia. Ha ilyen és ehhez hasonló képeket fogsz felhasználni a rajzaidhoz, olyan távol fogsz kerülni a valóságtól, mint Ed Wood az Oscar-díjtól. And cut. Perfect. Print it. Let's move on. Na de komolyra fordítva a szót, mi is a probléma velük? Csak simán, elavultak. Ennek pedig a legfőbb indoka a 93-as Jurassic Park. Szögezzük le, az tény, hogy Crash McCready és Stan Winston csapata kiváló munkát végzett a dizájnnal. Nézzétek csak meg! Hát nem tökéletes Park szörnye. Pont ez a gond! Az, hogy nem is velociraptorok, de még csak nem is valós állatok, hanem szörnyek. Jobban mondva mutáns Deinonychusok. És igen, a filmben lévő velociraptorok megtervezéséhez Deinonychus csontvázakat vettek alap. És csupán azért nem hívják Deinonychusnak őket a könyvben és a filmben, mivel akkoriban mind a két fajra velociraptorként hivatkoztak. És azért is, mert a velociraptor határozottan jobban cseng, mint a Deinonychus. Ez a fajta ábrázolásmód szinte bebetonozta magát a popkultúrába. Azóta is pár dokumentumfilmtől eltekintve szinte így ábrázolják őket mindenhol. Na, most, hogy felsoroltam pár dolgot a nem velociraptorról, rajzolhatunk végre! Először is, az igazi velociraptor tollas volt. Az összes többi rokonával együtt. Még a legnagyobbak is. És ez nem egy új keletű dolog, lassan már 20 éve tényként kezelik. De már előtte is feltételezték. A rajzoláshoz először is szükséged lesz egy csontváz diagramra. Minél újabb, annál jobb. És hogy pontosabban eltaláld a formákat, jobb, ha nézel a csontvázakról is fotókat. Én addig is gyorsan és igénytelenül felskiccáltam egy velociraptort, ami csupasz! A kezeknél kezdjük, vagyis a szárnyaknál. Na de mindegy, itt az a fontos, hogy a tenyerek egymás felé nézzenek, úgy, mint a mai madaraknál. Nem úgy, mint a régi old school rekonstrukción. Ezt a zombi nyuszi géztartást el is felejtheted. Na de térjünk át a fejre. Itt fontos megemlíteni, hogy a pofa előső részét minden valószínűség szerint bőr borította. Hogy sima bőr borítottál, vagy pikkelyek, ezt nem tudjuk. A szem! Egy kutatás arra a következtetésre jutott a velociraptor személynek a testéhez viszonyított arányából, hogy főként éjszakai állat volt. Akkor ez most. Már ez megkérdőjelezhető. Még gyorsan hozzátenném, hogy az Isten szerelmére ne rajzolj hüllő pupillákat. Közelebb állnak a madarakhoz, mint a hüllőkhöz. A tollak. A tollakat bizony sokfajta művész, sokfajta módon elrontotta már eddig. What? What the fuck? Ennek csak egy oka lehetett. Nem néztek utána rendesen. Kezdjük hát ismét a szárnnyal. Arra figyelj nagyon, hogy a tollak a második újra csatlakozzanak. Úgy, mint ezen a képen. Meg kell hagynom, ezt nagyon nehéz pontosan eltalálni. Megjegyzés! Van egy olyan tanulmány, ami szerint a Deinonychosauriák másodlagosan lettek röpképtelenek. Sőt, a nagyobb fajok fiatalabb egyedei még mindig képesek lehettek a siklórepülésre. De hát, ezt se tudhassuk biztosan. A testét valószínűleg teljes egészében tollbunda borította, úgy, mint a mai madaraknál. Mivel ragadozó állatról van szó, valószínűleg nem volt túl színes a tollazata. A farkán lévő nagyobb méretű tollak pedig nem a farok végétől kezdődtek, mint ahogy azt régebben feltételezték, hanem egészen annak a tövétől kezdődően.
A pofa részen lévő tollazatnál csak két lehetőség van. Egy, hogy a pofa előső részét nem takarta toll. Kettő, hogy egész az orrahegyéig tollas volt. De akár teljes egészében kopasz is lehetett. Ebben az esetben viszont csak sima bőr borította a fejet. Hát akkor ezek voltak a legfontosabb infók, amiket tudnod kell ahhoz, hogy egy pontos Velociraptor tudj rajzolni. És most összegzünk. Nos, ha követed az instrukciókat, akkor a Velociraptorod a közeljövőben kb. Így fog kinézni. Nem pedig így. Akkor ne feledd, a tollak a második újra csatlakoznak, ne legyen túl élénk a színe a testét, borítsák teljes egészében tollak. És mindig nézz utána az új felfedezéseknek, mert lehet, hogy ez a videó már most elavult. De ha esetlegesen a régi verziót preferálod inkább, arra ott vannak a Jurassic Park filmek, amiket imádok. És mivel ezek az állatok mutánsok, így nem hiszem, hogy egy nyoma változni fog a dizájnjuk. Kár érte. Pedig képzeljétek el, milyen jó lenne a Jurassic Park 3-as raptorok mintája modernizálva. Megrajzoltam, ilyen lenne. Azt hiszem, hogy elmondtam minden fontosat. Én Bálint voltam, és sose vegyetek fel hangot krumplival. Gyorsan még egy geget a végére!